Ma este Anikó van velem, és nagyon örülök, hogy elfogadta a meghívásomat. Anikó szintén mindset coach, mint Eszter, és az Anikó kedvenc témája az önbizalom. Anikó, hogyan alakult ki benned ez az érdeklődés, ez a szeretet ez iránt, a téma iránt? Először is én is köszöntök mindenkit, aki hallgat, néz minket. Jó a kérdés. Szerintem elég ilyen organikusan. Én csak azt figyeltem meg, hogy azok az emberek, akiknek van önbizalma, sokkal többre viszik az életben. És egyébként hál' Istennek nekem is elég nagy az önbizalmam, amit nem tudom, hogy minek köszönhető, de ebben gondoltam, hogy azt vettem észre, hogy ha valakinek tudjuk növelni az önbizalmát, az minden területre kihat. Akkor jó munkaerő lesz, jó anya lesz, jó tényleg amihez hozzáfog, az önbizalom fogja segíteni abban, hogy elérje a célját. És én azóta ebbe hiszek, és szeretek ezzel a témával dolgozni. És hogyha már így karácsonyra készülünk, mert Mhm. ugye a karácsony lesz a csúcspontja ennek a kihívásnak, hogyan mennyiben érzed azt, hogy minden évben nagyobb önbizalommal megy neki a karácsonynak, a karácsonyi készülődésnek, a karácsonyi étkezésnek, a karácsonyi programoknak? Mhm. Nekünk most már azért felnőtt gyerekeink vannak, úgyhogy egy picit könnyebb ebből a szempontból is. Tehát a külső körülmények is már segítenek abban, hogy egyre könnyebb és egyre gördülékenyebb legyen a karácsonyi készület. Nem kell már ezt a titkolózást, hogy a gyerekek előtt ezt titokban tartsuk mindent, tehát egy picit ez is hozzásegít ahhoz, hogy könnyebb legyen a karácsony, de már maga az a tény, hogy áttevődött a hangsúly arra, hogy a kapcsolata fontos, tehát az összes külső körülmény, az, hogy most hogy van földíszítve a fa, mi a menü, ez már nem a prioritás, vagy milyen ajándékok vannak. Tehát ez ettől sokkal szabadabban tudunk akár a készület idejét megélni, meg az 3 nap alatt együtt ünnepelni. Nagyon rugalmasak vagyunk, én nekem ez a fő kulcsszavam, a flexibilitás ezekre az ünnepekre, hogy ami van, azt elfogadni, és ahhoz alkalmazkodni. Tehát, hogy egyrészt az elvárásaink sokkal kisebbek, olyan értelemben, hogy megelégszünk azzal, ami van. Ezt nem azt mondom, hogy azért nem teszünk meg annak érdekében mindent, hogy szép legyen az ünnep, mert igenis megteszünk, de tudunk örülni annak is, hogyha csak mondjuk egy nem 3 vagy 6 fogásos menü van az asztalon, hanem csak 2 például. Úgyhogy minden évben jobb már a karácsonyunk, igen. Szerinted ez a rugalmasság is valahol összefügg az önbizalommal? Igen, igen, azt gondolom, hogy itt is van egy nagyon erős kapocs. Most, amit így nagyon hirtelen eszembe jutott, az, hogyha bármilyen olyan szituáció előáll, váratlan helyzet, akkor is az önbizalmam az, hogy én erre képes vagyok, meg fogom tudni ezt a helyzetet is oldani. Mondok egy nagyon egyszerű példát, tegnap egy karácsonyi partiba mentem, és sütöttem volna, hát ilyen nem sütős sütemény, de a csokimázat nem sikerült megcsinálnom. Hát egy kicsit azért bosszankodtam, de utána szépen formáltam belőle golyókat, és meghempergettem szezámmagba. Úgyhogy teljesen jó sütemény lett attól eltekintve, hogy nem így kellett volna kinézzen. Kicsit dekoratívabb lett volna a másik változata, de ha nem sikerült, akkor csináltam belőle újat. Tehát az önbizalom egyébként a kreativitást is előhívja, mert hát én ezt a helyzetet meg tudom valahogy oldani. Nem is úgy, ahogy eredetileg terveztem, de van rá megoldás. És Igen. minden megoldás végül jó lesz. Igen, mert Nem ráadásul az egy a társaság tízes, vagy egy nem is, ötös, de igen, igen. egy Az a megoldás. társaság nem is tudta, hogy milyennek kellett volna kinézni a süteménynek, tehát nem egy ilyen bevált süteményt vittem oda. Úgyhogy igen, ezt csak én tudtam, hogy nem lett 100%-os, de az íze jó, csak a szépsége volt egy kicsit kevésbé. Ja. És akkor menjünk a mi témánkra. Hogyan segít az önbizalom abban, hogy úgy együnk, ahogy szeretnénk enni? Ahogy meg tudjuk hozni a saját döntéseinket, hogy jó döntéseket hozzunk meg. Hogyan segít az önbizalom ebben? Mhm. Ez egy nagyon jó kérdés, mert itt talán
abban az irányban indítanám el a gondolatmenetet, hogy az önbizalomhoz kell az a rész is, hogy a testemben is bízok. Tehát nem elég a tulajdonságaimban, meg az értékeimben bízni, hanem abban is, hogy a testem egyrészt, hogy ad jelzéseket, másrészt azt, hogy azt a célt szolgálja, hogy én itt az életben tudjak jól létezni, mondjuk tudjak sokat gyalogolni, hogyha az a feladat, vagy tehát bármi, hogy legyen kellő energiám például, az, hogy hinni a testünkben, ez is az önbizalomnak egy szelete, és amikor az evés kérdésköréről van szó, akkor meg ott egy picit átvinném az önfegyelem irányába, de ahhoz is kell önbizalom, hogy én erre képes legyek, hogy meg tudom állni azt, hogy nem zabálok. Tehát az önbizalomnak ez a része, hogy olyanra is a lemondásra is képes vagyok. A megszorításra is képes vagyok, csak ott mindig hozzá kell tenni azt is, hogy ezt a saját érdekemben teszem, tehát ezt lehet egy ilyen kognitív szinten is megmagyarázni, meg jól átgondolni, hogy hát nem azért nem zabálok, mert én egy aszkéta valaki vagyok, hanem azért, mert nekem így sokkal jobb. Ez most válasz volt a kérdésedre? Igen, egy kicsit lefordítom arra, hogy én hogy értem a válaszodat, tehát, hogy az önbizalom úgy segít ki, hogy bízok magamban, hogy el fogom bírni viselni azt az érzést, ami mondjuk azzal jár, hogy abba hagyom az evést, amikor pedig tovább ennék legszívesebben az ösztöneimből. Uh-huh. Uh-huh. Valami ilyesmi, amit mondtál ezzel Igen, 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 igen. Mert lehet, hogy a szemem még kívánná, de hogy én erősebb vagyok a szemem kívánságánál, hogyha tudom, hogy a gyomrom már nem kívánja. Igen, és hogy igen. bízom magamban, hogy ezt a fajta feszültséget, mert ez egy feszültség. Ha a szemem Uh-huh. kívánja, a fejem, az agyam kívánja, a testem nem kívánja, ugye ez egy fajta feszültség, mert nincsen valahogy egyensúlyban, meg összhangban a testem és a szemem és a fejem. De hogy ezt a fajta érzést, ezt el fogom tudni viselni, és tudom, hogy nem fogok belehalni, nem fogok Igen, éhen igen, halni. igen, Nem igen. lesz maradandó következménye, ez csak egy időszakos dolog. Uh-huh. Meg talán ugyanez, hogy szerethetem magamban azt a tulajdonságot, hogy fegyelmezett vagyok az étkezés terén. És hogyha ezt olyan szituációkban felidézem, vagy tudom magamról, amikor mondjuk például nincs étel a környéken, ez is lehet egy transferable skill, egy ilyen olyan készség, amit át tudok vinni egyik helyről a másikra. Tehát például nagyon fegyelmezett vagyok abban, hogy mondjuk nem iszom alkoholt, vagy fegyelmezetten sportolok, fegyelmezetten csinálom a kötelességemet, akkor ezt a készségemet át tudom vinni az étkezés területére is, de ott is kell azért ez a tudatosság, hogy a saját érdekemben teszem ezt. És fordítva is, amit mondjuk, ha valaki végigmegy ezen a fogyókúrás, vagy inkább nevezzük úgy, hogy étrend építésen, ahol végre megtalálja azt az étrendet, ami az ideális neki, ami az ideális súlyát eredményezi, ami minden igényét kielégíti. Amíg ezt az utat végigjárja, addigra kialakít egy olyan önbizalmat, amit más területen is nagyon jól tud majd Uh-huh. bevetni. Igen, igen. Ezzel maximálisan egyetértek. Igen, hát az önbizalom az egy nagyon-nagyon fontos alapja az egész mindennek. Uh-huh. Köszönjük szépen, Anikó. Hol találnak meg az emberek téged, hogyha szeretnének veled dolgozni, szeretnének többet tanulni tőled? Egy Facebook oldalam van, egy business page, Coach Ani, két perjel, és Ani Coach, az már a második, az szépen magyarul betűzve a coachot. De Természetesen berakjuk a e-mailben is, linket. igen, e-mailben is nagyon szeretettel várok bárkit. Köszönöm a megkeresést. Köszönjük szépen.